Thank you for coming back for the second session. Köszönöm, hogy visszajöttetek a második előadásra a szünet után. Knowledge is very important. A tudás az egy nagyon fontos dolog, az ismeret. Knowledge will give you wisdom. A tudás, az ismeret szárnyakat ad. And of course, with that, you also will have sharing my experience with you is also will give you confidence. És azáltal, hogy megosztom veletek a tapasztalatomat, ez nektek is magabiztosságot fog adni. In fact, your next speaker is Mr. Budiman Salim. Ugye tulajdonképpen a következő előadónk Mr. Budiman Salim lesz. He is in DXN more than 20 years. Több mint 20 éve van a DXN-ben. And he is a living testimony. Ő egy élő bizonyíték annak, who uses the products for more than 20 years. Aki a termékeket már több mint 20 éve használja. And I caught one word he said. Egyszer azt mondta, egyszer hallottam, amit mondott. And one of the key of his success a sikerének az egyik titka, kulcsa is believe in the products. A hit a termékekben. And for you to believe in the products, és ti ahhoz, hogy hinni tudjatok a termékekben, you must know the details of DXN RG. Tudnotok kell, ismeretekkel kell hozzá a DXN RG-nek az összetevőit. What is DXN RG? Mi a DXN RG? They are only mushrooms. Mi a DXN ganoderma? Ugye ezek csak gyógygombák, tulajdonképpen gyógygomba. I'm sure you eat a lot of mushrooms from the market. Biztos vagyok benne, hogy sok gombát fogyasztatok a piacon, amit vásároltak. Ganoderma is a mushroom. Ganoderma is egy gomba. And the scientific name is called Ganoderma. A tudományos neve, a latin neve a Ganoderma. And Chinese name is called Lindsay. A kínai neve a Lindsay, ugye a pecsétviaszgombáról beszélünk. And Japanese name is called Reishi. A japán neve pedig a Reishi. So you see, Ganoderma has been used by the Chinese for more than 2000 years. Tehát látjátok, hogy a ganodermát a kínaiak már több mint 2000 éve használják. And especially the royal emperors, a császár, they were looking for this kind of Ganoderma for good health and longevity. A kínai császár is ezt a gombát kereste, ezzel akarta elérni a jó egészségét és a hosszú életet. Lindsay has been categorized by the Chinese as king of herbs. És a kínaiak úgy tekintettek a ganodermára, mint a gyógynövények királyára. Because it gave you good health and longevity. Mert jó egészséget ad és hosszú életet. And this is one of the oldest pharmacopoeia in China. Ez az egyik legrégebbi gyógynövénykönyv Kínából. Recorded in the Chinese pharmacopoeia for more than 2000 years. Több mint 2000 éves ez a kínai gyógynövénykönyv. And it is classified. És ebben a következő csoportosítás található. Superior. Ugye ez a legfelsőbb. In Chinese health classification, you have 3 categories. A kínaiaknál háromféle csoportosítást találtok, háromféle kategória van az ő csoportosításukban a gyógynövénykönyvben. Superior. Ugye ez a superior. Average. Átlagos. And fair. És ez a meglehetősen jó. And superior means you can use it as a food, take it every day without side effects. A superior kategória azt jelenti, hogy minden nap fogyaszthatod, nem lesz mellékhatása. And it is recorded in the pharmacopoeia. És azt írja ez a gyógynövénykönyv, not only a superior herb, ez nem csak, hogy egy superior gyógynövény, is non-toxic. Nem kifejezetten írja, hogy nincsen toxikus hatása, nem mérgező. Nincsen mellékhatása. So therefore, Ganoderma become the spotlight of so many researchers. Ezáltal a ganoderma nagyon sok kutatásnak a reflektorfényébe került. And you can see today there are so many medical scientists they have done into research why Ganoderma is so good to treat cancer. Nagyon sok tudományos kutatást találunk ma arról, kutatók is elkezdtek érdeklődni,
hogy miért olyan hatékony a ganoderma a daganatos betegségek kezelésében. It is not only a vegetable herb, but it can have a lot of functions in the body cells. Nem csak, hogy egy gyógygomba, hanem nagyon sok funkcióját tudja segíteni a testünk működésének. So due to commercial cultivation started in 1970s, annak köszönhető, hogy az 1970-es évektől elkezdték nagy mennyiségben termeszteni a ganodermát, and China and Japan has successfully commercially cultured Ganoderma. és Kína és Japán is előállt a nagy mennyiségű kereskedelmi ganoderma termesztéssel. But in 1983, Azonban 1983-ban our DXN Dr. Lim has started to do a lot of research on Malaysian species of Ganoderma. 1983-ban Dr. Lim Maláziában is elkezdte tudományos módon kutatni az ott található ganodermát. So for those people who are new, what is Ganoderma? DXN give you RG and GL. Most azok számára mondom elsősorban, akik itt újak, hogy mi is az a ganoderma. Ugye a ganodermának az RG és a GL változatát látjuk, itt két formáját. You need to understand DXN Ganoderma so you will know your competitor. Meg kell, hogy ismerjük a DXN-nek a ganodermáját, azért, hogy a versenytársainkkal szemben el tudjuk helyezni. Why DXN Ganoderma is so special? Mitől annyira különleges a DXN ganodermája? I have used it for 18 years. 18 éve használom. Not only for my family, Nem csak, hogy a családom számára, I help people to reverse their health status. segítek abban, hogy emberek visszanyerjék az egészségüket. So in DXN we have RG as capsules, we also have RG powder. A DXN-nél az RG kapszula és porformában is kapható. In DXN we are very, very particular about the quality of RG. A DXN számunkra nagyon-nagyon fontos a minőség, az RG-nek a minősége. There are a few criteria you need to look into it so that you will produce quality superior algae. Ahhoz, hogy a legjobb minőségű RG-t tudjuk termeszteni, van néhány kritérium, aminek meg kell felelnünk. The right species is very important. Nagyon fontos, hogy a megfelelő fajokat válasszuk ki hozzá. Age of the plant is very important. Nagyon fontos magának a növénynek az életkora, Process of extraction a kivonásnak a folyamata, hogyan vonjuk ki hatóanyagokat, and the concentration. és a koncentráció. So RG is very nutritious. Az RG rendkívül nagy tápanyag tartalommal bír. We have more than 400 varieties of edible mushrooms. A ganodermának több mint 400 variánsa található meg, ami ehető, fogyasztható. But Dr. Lim chose 1, 2, 3, 4, 5, 6 species. Ebből a 400 fajból Dr. Lim 6-ot választott ki. 6 varieties of red mushroom. 6 fajtáját ennek a gyógygombának. So in the ancient text, the nutrients of the Ganoderma are being stored in the spores. Ugye leírják ezek a nagyon ősi könyvek is, hogy a spórában található, a gomba spórájában találhatóak a tápanyagok. The spore means the seeds in the mushroom. Ugye a spóra ez gyakorlatilag, amivel szaporodik a gyógygomba, ugye ezek a magjai idézőjelben. What is DXN RG? A DXN RG, It is derived from 3 months old mushrooms. a DXN RG-t ugye 3 hónapos gombának a spórájában nyerik. From the fruit body. Magából a gyümölcstestből. Yeah. So why we have to confine the age of the plant in 3 months old? Miért fontos az, hogy korlátozzuk az életkorát ennek a gyógygombának, mert pont a 3 hónapos életkort választjuk ki? If you don't control the age of the plant, for example, this mushroom is 6 months old. Ha nem figyelünk oda a gombának az életkorára, vegyük például azt, hogy 6 hónapos a gomba, You will not have enough nutrients
in the mushroom because the spores fly away after 3 months. Nem lesz már elég tápanyag a gombában, mert hogy a 6 hónapos gombának már a spórái ugye elszóródtak, mert nem lesz elég tápanyag. Malaysia had the right climate. Maláziában található a megfelelő klíma, So our Ganoderma matured at 3 months. tehát a mi ganodermánk 3 hónaposan nyeri el az érett állapotát. How many of you have gone to DXN farm in Malaysia? Ki volt már közületek a farmon Wow, give Maláziában? yourself a big applause. Egy nagy tapsot kérünk neki. So for those who have not come to our factory in Malaysia, I hope you will be in the future. Azok, akik még nem voltak a farmunkon, a gyárunkban, Maláziában, remélem, hogy a jövőben ti is el tudtok majd látogatni. The medium of the culture we use sawdust and rice husk. Itt a farmon fűrészport használunk és rizsnek a héját, Yeah, and then we put in the degradable polybag. és egy bio lebomló polizsákokba töltik ezt, And this machine és ez a gép, is invented by Dr. Lim. ezt a gépezetet Dr. Lim fejlesztette ki. So the medium has to be sterilized to kill the unwanted virus. Itt sterilizálja Dr. Lim, illetve ez a gépezet sterilizálja a baktériumos vírusokat szemben. Okay. So the mycelium, what is mycelium? You see the mycelium, the white part, huh? Itt látjátok a micéliumokat, a gombafonalakat a fehér porban. When you grow mushroom at Ganoderma, the white part will come off first, which is the root. Ugye amikor növekedésnek indulnak, ott fognak előbújni a gombák. Okay? So the growing Ganoderma. Nézzük, hogyan növekszik a ganoderma. You can see our Ganoderma is so beautiful. One bag, one mushroom. Látjátok, hogy mennyire gyönyörű a ganodermák. Minden egyes zsákban egy darab gombatest található. Yeah, this is very important. One bag, one mushroom. This is a technique of DXN. Ez a DXN-nek a technológiája. Ugye egy zsákban egy gomba található. So the mushroom will produce quality spores. Így érik el, hogy maga a gomba minőségi spórákat hozzon létre. Jó minőségű spórákat. And this is the fencing in the Ganoderma farm. Itt látjátok a ganoderma farmunknak az elhelyezkedését. This is mosquito netting so that there is no insects going in. Látjátok, hogy itt van egyfajta háló, ami a rovarokat távol tartja. And this Ganoderma farm here, it has to be sprayed with water. Ugye ezeket a ganodermákat vízzel kell locsolni, To keep the humidity. hogy meglegyen a megfelelő nedvesség. But you cannot still simply spray water. Nem csak egyszerűen vízzel locsolják, If it's pipe water, it contains chlorine. hiszen tudjuk, hogy a csapvízben klór található. We use spring water or underground water. Ehhez forrásvizet használunk. So it's time to harvest at 3 months old. Tehát 3 hónaposan fogják leszületelni a ganodermát, And of course, after the harvest, és a szület után and we have to extract the nutrients from the mushroom. ki kell vonnunk a tápanyagokat a gombából. There are many other companies they use boiling method. Nagyon sok konkurens cég forralja, illetve forralja magas hőmérsékleten a gyógygombát. That would destroy the nutrients in the mushroom. Így lerombolja pont a tápanyagokat a gombában. DXN use cold method. A DXN-nek van egy úgynevezett hideg módszere. They use the cold wind to dry the mushrooms. Ugye hideg levegővel szállítják a gombát. And the micropowderation, the machine is invented, the technology invented by Dr. Lim. És Dr. Lim kifejlesztett egy olyan technológiát, ami mikroszinten készít port a gyógygombából. Why the micropowderation is so important? Miért fontos ez a mikropor készítés? It will break the shell of the spore. Azért, mert ezáltal fel tudjuk törni a sporának a tokját. So it's easy for absorption. Tehát sokkal könnyebben fel fog szívódni a For hatóanyag. example,
I have patients with what do you call glaucoma Vannak például glaukómás betegeim, szürkehályok, or ear problem, infection. vagy olyan betegek, akiknek ugye fül problémája van. This type of problem, the powder of Gadoderma, you don't swallow it. You just put in the mouth and suck it. Bizonyos esetekben nem csak lenyelik a ganodermát, hanem ugye magába a szájban szopogatják tulajdonképpen. Ott szájban szívódik fel magyarul. So the absorption through saliva and lymphatic system will absorb all the nutrients. Tehát ilyenkor ugye a nyálon keresztül, meg a limfatikus rendszeren keresztül felszívódik a tápanyag. And the concentration is very important. Koncentráció szintén nagyon fontos. Because the 20 kilo of the fruit body, hiszen a gyümölcstestből 20 kilót, and we get 20 kilo, we get 1 kilo. Ebből nyerünk 4 kilónyi szállított gombát. Concentration leads to therapeutic effect of RG. És hogy ennyire koncentrált, ezt fogja megadni az RG-nek a terápiás értékét, hatását. Some company they give you 7 kilo to 1. Vannak olyan cégek, akik 7:1 arányt használnak. So why DXN use all this? Miért használja a DXN mindezt? To ensure you have the best quality RG. Azért, hogy a legjobb minőségű RG-t tudja adni nektek. Yeah, number 1, freeze drying. Az első, ugye ez a mélyhűtött szárítás. Fiber separation, they remove the fiber. Aztán szeparálják, elválasztják ezeket a rostokat. And they pass through ultraviolet ray treatment. Aztán egy ultra UV kezelésnek vetik alá a gombát. And the micro or powderation. Aztán egy mikro porkészítés következik. And the 20 to 1 with very good therapeutic effect. És a 20:1 arány nagyon erőteljes terápiás hatást érnek el. You see, DXN method we use freeze dry. You preserve almost 97% of the nutrients. Ezzel a mélyhűtött szárítással a tápanyagoknak a 97%-át meg tudjuk őrizni. I know it very well because I use it for 18 years and it's very effective. Nagyon jól tudom, hiszen 18 éve használom és nagyon hatékony. And the other companies, they use dehydrated or can, they have minimum amount of therapeutic effect of the nutrients. Itt látjátok, hogy más cégek például dehidratálják, kiszárítják, itt ezzel 60%-os hatékonyságot tudnak elérni, vagy vannak olyan egyéb eljárások, amivel 40%-ot, nálunk 97%. Why DXN take all the trouble? A DXN miért bajlódik ennyit ezzel a ganodermával? Because there are more than 400 bioactive nutrients in the RG. Azért, mert az RG-ben több mint 400 bioaktív hatóanyag található. We want to preserve the best nutrients. Meg akarjuk őrizni a lehető legjobb tápanyag arányt. For healing purpose. Azért, hogy a gyógyulás végbe tudjon menni. And polysaccharide is one of them. Az egyik hatóanyag típus a poliszaharidok. It boosts immune system. Ugye ez az immunrendszert fogja megerősíteni. And modulate immune system. És modulálni is. So it's very good for people with asthma, with poor immune system, children with frequent cough and cold. Ez nagyon hatékony olyan esetekben, aki aszmával szenved, vagy az immunrendszer nem megfelelően működik, esetleg megfázott. Adenozin improve blood circulation. Javítja a vérkeringést. People with high blood pressure. Például emberek magas vérnyomással. People with diabetes. Akik cukorbetegségtől szenvednek. People with heart disease. Szívbetegségekkel küzdenek. You need this to remove the blockage. Szükséged van az adenozinra, hogy az elzárodásokat fel tudjuk oldani. And triterpenes. Triterpének. It gives you the bitterness of RG. Ez adja az RG-nek a keserű ízt. And you increase your stress resistance, stable your emotion. Növelni fogja benned a stresszel szembeni ellenálló képességet.
képességed az érzelmeid kezelésében segít. And organic germanium increase the oxygen level in the cells. A szerves germánium, ami a sejteknek az oxigenizációját fogja javítani. And glycolic acid is a cardiac protector and protect our liver. És a ganoderik sav, ami a szívünket fogja megvédeni, és a májat. Can you imagine, you just take some RG, El tudod képzelni, hogy csak az RG-nek a szedésével you improve your immune system, javítod az immunrendszered működését, improve your circulation, a vérkeringésedet, stable your emotion, az érzelmeidet stabilizálni tudod, increase your oxygen, növeled az oxigénszintedet, your cells, tissues, organ and system will function. a sejtjeid, a szöveteid, a szerveid működni fognak. So we have been maintaining our system on the daily basis. Tehát minden napokban, naponta tudjuk a szervezetünket jókarban tartani. The most important the therapeutic effect is reduce thickness of the blood. Az egyik legfontosabb terápiás hatása a ganodermának, hogy csökkenti a vérnek az összetapadását. How many of you take RGGL every day? Hányan szedtek RGGL-t minden nap? Give yourself a big applause. Egy nagy tapsot. Almost 100%. So we will have a very healthy community in Hungary. Egy nagyon egészséges közösség lesz itt Magyarországon. So my teaching for the last 10 years I didn't waste. Tehát nem fogom elvesztegetni a tanításom All naponta. of us need RG because we are eating a lot of acidic food that make your blood circulation poor. Nagyon-nagyon fontos az RG-t szednünk, hiszen a rossz minőségű ételek miatt a vérkeringésünk nem megfelelő. Reduce inflammation. Le tudjuk csökkenteni a gyulladást. Why we have inflammation? Miért van gyulladás a szervezetünkben? Too much toxins we're eating. Mert túlságosan sok méreganyagot veszünk magunkhoz. Can you imagine when you eat toxins? El tudjátok képzelni, amikor méreganyagokat eszünk? Toxin is bombarding on your cells every day. Minden nap bombázzák a sejtjeinket a toxinok. 1,000 times, million times. Ezerszer, milliószor. And your body will become inflamed. És begyullad a testünk. Inflammation is the root cause of so many degenerative diseases. Nagyon sok degeneratív betegségnek a gyulladás az oka. And of course, we remove fat toxin. És természetesen eltávolítja az RG a zsíradékot és a vízben oldódó méreganyagokat is. And it will help you to produce a lot of antioxidants. És nagyon sok antioxidáns termelésében fog segíteni nekünk az RG. So for young ladies who started your RG today, Tehát fiatal hölgyek, kezdjétek már ma el az RG szedését. by the time you're 80 years old, Mire 80 évesek lesztek, your cardiovascular system is good. a szív- és érrendszeretek megfelelően fog You can működni. go mountain climbing. Tudtok sziklát mászni, vagy hegyet mászni, Mentally clever. mentálisan okosak lesztek, Most important, you retain your beauty. és legfontosabbként a szépségeteket is meg tudjátok őrizni. So we know that immune system is very important, De tudjuk, hogy az immunrendszer nagyon fontos especially our children. a gyerekeink számára is. They go to school, Iskolába they járnak, go to public area, különböző olyan közösségekbe járnak, and the elderly people, és az idős emberek, they have poor diet. nekik ugye nem mindig megfelelően táplálkoznak. Give them Sangarodama to boost their immune system on a daily basis. Naponta adjatok ganodermát nekik is, hogy megfelelően tudják az immunrendszerüket erősíteni. And it will balance your systemic function. Ki fogod tudni így egyensúlyozni a testednek a működését, a különböző funkciók működését, And return your natural healing abilities. és vissza tudod fordítani, vissza tudod adni a testednek a természetes gyógyító képességét. Okay, I'll go to GL. Most átmondjuk a GL-re. GL. A GL-ről beszélünk For most. new members, you need to understand what is GL. Szeretném, hogy megértsétek, az a GL. In DXN, we have two packaging: is RG capsule, GL capsule, and GL powder.
Ugye a DXN-nél a ganodermát kétféle módon tudjuk megvásárolni, a GL és az RG kapszulában is forban. You can see this is Látjátok, when the mushroom comes out, the root will come out first. Látjátok, hogy amikor a gomba kibújik, először ott megjelennek a gyökerei, gyökérzete, gombafonalak. That's why you see a lot of white patches in the bark, Látjátok ezeket a fehér foltokat a zsákon. and this is mycelium. Ez a micélium, a gombafonal. It's a young mushroom. Fiatal gombáról beszélünk itt. And again, you see there are some difference between RG and GL, the contents of the nutrients. Látjátok, hogy ha megnézzük a tápanyagokat, az RG és a GL között különbséget találunk. Just now I told you the RG is 3 months old. Ugye most már tudjátok, hogy az RG az a 3 hónapos ganoderma, And GL is 14 days. a GL pedig 14 napos. And it contains more polysaccharide than RG. A GL több poliszaharidot tartalmaz, mint az RG. Now just now I told you the polysaccharide is very good for immune system. Tudjátok, hogy a poliszaharidok nagyon fontosak, nagyon jótékonyak az immunrendszer működésére. Who can take GL? Ki szedhet GL-t? All walks of life. From Mindenki. pregnant mother, Még kis terhes várandós anyukától, babies, kisbabák, kiscsecsemők, children. gyerekek. And then of course it contains a lot of organic germanium. Nagyon sok szerves germániumot is tartalmaz, And you increase the oxygen level in the cell. növeli a sejtekben az oxigén szintet. I remember many years ago, Emlékszem, sok évvel ezelőtt there was baby 3 months old. volt egy 3 hónapos kis He was baba, born with a heart defect. egy szív problémával született, And he, on top of that, he had asthmatic attack. és ráadásul még aszma rohamai is voltak. The doctor has a difficult time because the child was sick and they cannot do operation. Beteg volt a kisgyerek, tehát nem tudták megműteni. So the mother called me, I went to the hospital. Az anyuka felhívott, és elmentem a kórházba. I just carry 1 bottle of mycelium in my bag. Éppen a táskámban volt egy GL, egy doboz GL. I just asked the mother, Megkérdeztem az anyukát, you need to believe it. hinned kell. If you don't believe, I cannot give you. Ha nem hiszel benne, nem tudom odaadni neked. So because the mother was desperate, the child was dying. Az anya annyira elvesztette a reményét, hogy meg fog halni a gyereke, So the mother faithfully every day és az anya minden nap opened 1 capsule of GL. szétszedett egy GL kapszulát, She expressed the breast milk és kinyomott egy kis anyatejet a melléből, in the bottle, egy ilyen kis palackba, and she put 1 GL capsule és beleöntött, vagy hozzáverte az egy kapszula GL-nek a and feeding the tartalmát, baby to the tube. És azzal táplálta a csomag keresztül a gyermekét. And 7 days later, 7 nappal később the father called me. felhívott az apa. He was very excited. Nagyon izgatott volt. He said, the doctor said my child is fit for open heart surgery. Azt mondta az apuka, vagy az orvosok azt mondták, hogy most már készen áll a gyerekem arra, hogy nyitott szívműtétet hajtsunk végre. That means the child is taking GL for 7 days. Ez azt jelenti, hogy 7 napon keresztül szedte a gyermek a GL-t, It enhanced the oxygen level in the baby's body. és sikerült a baba testében az oxigén szintet megnövelni. Because the baby had a hole in the heart. Ugye, mert hogy a lyukas volt a szíve a Doctor cannot do kisgyermeknek. operation. Az orvosok nem tudtak operációt végrehajtani. When he was fit for the surgery, Amikor már felkészült lett az operációra, the problem was solved. megoldották a problémát. The child now is 18 years old. Most már 19 éves a gyermek. So, this is my happiness that when I do DXN gynotherapy, Ez adja az én boldogságomat, amikor a DXN-nel ganoterápiát végzek. you save lives. Emberéleteket tudunk megmenteni. You give happiness in the family. Boldogságot tudunk visszaadni családoknak. You give hope in the family. Reményt a családok számára. So,
Of course, it also improves digestion. A GL az emésztést is javítja. I have a lot of people, a lot of email from Europe. Nagyon sok e-mailt kapok Európából. Reflux, Reflux, gastric. különböző gasztrikus I think problémák. it's due to the food you eat. Ugye ez mind abból származik, hogy azok a táplálékok, amiket megeszünk. I will ask them to put GL powder, Azt szoktam mondani, hogy a GL tegyétek, vagy használjátok 2 or 3 teaspoons, 2-3 evőkanellal, mixed with water, keverjétek össze vízben, and you drink it. megisztátok, Oh, they feel that they are so comfortable, no reflux. és el fog tűnni a reflux. Because these enzymes in GL, Mert hogy a GL-ben lévő enzimek it heal the stomach, it heal the intestine. meg fogják gyógyítani a hasat, a beleket. And of course, it also contains a lot of micronutrients, especially the B group vitamins. És nagyon sok mikrotápanyagot tartalmaz, elsősorban különféle B-vitaminokat. And also the micronutrients. És itt látjátok a mikrotápanyagokat az alsó sorban. So, as I told you, it increases oxygen level in the cells. Mondtam már nektek, hogy növelni fogjuk így ezáltal az oxigénszintet a testben, a sejteknél. Enhance immunity. Meg tudjuk erősíteni az immunitást. Many years ago, Sok évvel ezelőtt there was an outbreak of dengue fever. dingiláz tört ki, járvány. A baby 3 months old with dengue. Egy 3 hónapos kis babát hoztak. What the doctor can do, you just put a drip. Az orvos nem tudott más csinálni, mint infúziót adott neki, And observe in the hospital. és megfigyelés alatt volt a kórházban. Nothing much can be done. Nem túl sok mindent tudott tenni. The child was ill. Beteg volt a gyermek. Give more GL. Adjunk neki több GL-t. The child was 3 months old. 3 hónapos volt. I gave the child, I opened up the capsule, 5 capsules. Kinyitottam 5 kapszulát, szétszedtem, Every 2 hours, the child is drinking the GL powder. és 2 óránként itt a GL-t, feloldott GL-t. And within few days, Néhány nap múlva the child's platelets starts to rise because dengue will reduce the platelets. és egyre jobb állapotba került. And you can see how effective it is on immune system. Látjuk azt, hogy mennyire hatékony tud lenni a GL az immunrendszer működésében. And another scenario I want to share with you. Szeretnék még valamit megosztani veletek. I managed many cancer patients, Nagyon sok daganatos betegnek segítek, especially a patient going through chemotherapy. különösen azok, akik a kemoterápián mennek keresztül. We know chemotherapy has a lot of side effects. Tudjuk, hogy a kemoterápiának nagyon sok mellékhatása van. They will destroy their immune system. De lerombolja az immunrendszer működését. What can you do? Mit tudunk tenni? We have to boost the immune system fast. Gyorsan meg kell erősítenünk az immunrendszert. The platelet dropped to 70. Leesett a vérnyomás ugye 70-re. So we have to increase the platelet very fast. Tehát nagyon fontos, hogy felhozzuk a vérnyomást. I gave this patient 2 bottles of GL powder every day. Ennek a betegnek 2 üveg GL port adtam minden nap. Within a week, Egy hét múlva the platelet rise to normal level. felemelkedett a megfelelő szintre a vérnyomása. And this comes to be very handy when I manage cancer patient. Ez megtörténhet, amikor daganatos betegekkel foglalkozom. Especially when they go through chemotherapy, you need something to help them to boost their immune system. Különösen, amikor ugye valaki kemoterápiára megy, fontos az, hogy valamivel meg tudjuk támogatni az immunrendszer működését. Of course, it's also a very good brain tonic. A GL nagyon jól tonizálja az agyat is, jól karban tartja az agyműködést. Also, many years ago, a child cannot concentrate in the school. Sok évvel ezelőtt hoztak hozzám egy gyereket, aki nem nagyon tudott az iskolában koncentrálni, And he's not doing well in the school. nem nagyon jól teljesített. The mother feed the child. The child was 7 years old. 7 éves volt a gyermek, Every day, 5 capsules of GL. minden nap 5 GL kapszulát kapott. After 2 months, 2 hónap múlva the child can perform well in the exam. már jól teljesített a vizsgán. And another testimony was my son William.
A másik ilyen eset volt a fiam William. When he studied in the university, he was very stressful. Amikor az egyetemen tanult, nagyon stresszes volt. And every time during the exam, És minden alkalommal a vizsgáknál all my GL in my kitchens are gone. Eltűntek a konyhámból a GL-ek. He swallowed 30 capsules every day during his exam. Napi 30 kapszula GL-t szedett a vizsgák alatt. And with that, he's doing very well. És nagyon jól teljesített. Okay, so we keep more GL so the children will eat your GL. Tehát tartsál magadnak több GL-t, hogy maradjon otthon. And of course, it's another benefit for people with diabetes. Egy másik jótékony hatása a GL-nek a cukorbetegek esetén látjuk. It can enhance the pancreas function. Ugye növelni tudja a hasnyálmirigy funkciókat. So when your pancreas function is good, Amikor jól működik a hasnyálmirigyed, it will produce enough insulin. megfelelő mennyiségű inzulin fog termelődni, So it can bring down your sugar. tehát le tudja vinni majd a vércukorszintet. And another problem with the diabetes because they lost their insulin receptor. Egy másik probléma a cukorbetegeknél, hogy az inzulin receptorok nem megfelelően működnek általában. And the GL can repair. A GL ezt helyre tudja hozni. And of course, this is one of the good therapeutic effect for patients with bone marrow problems. És van még egy jótékony hatása, amit olyan betegeknél látunk, akiknek a csontvelővel kapcsolatban vannak problémái. I've given many patients with leukemia. Nagyon sok leukémiás betegem volt. Leukemia, what's the problem? It's because their bone marrow has problem. Ugye a leukémia esetén általában a csontvelőnek van problémája. I give them 1 bottle, 2 bottles, sometimes 3 bottles. 1, 2 vagy időnként 3 doboznyi GL-t adok nekik. This is food, don't worry, it's vegetable. Ne aggódjál, ez egy táplálék, ez olyan, mint egy zöldség. When you give them the right nutrient, it will rebuild the bone marrow. Amikor a megfelelő tápanyagot adjuk nekik, a csontvelő is elkezd újraépülni. And it can normalize your cells in the blood. És a vérben lévő sejteket is normalizálni tudja. One more important function. Még egy fontos funkciója, Due to a lot of toxins we are facing, ugye nagyon-nagyon sok toxinnal kell szembenéznünk. the toxins can attack the cells membrane. A toxinok a sejtek membránját, a sejthártyát is meg tudják támadni. And this problem will be if you have a weak membrane, És az lesz a probléma, hogyha egy nagyon nagy membránunk lesz itt, hártyánk, toxin can go in akkor be tudnak jönni a toxinok, and you stir up the problems in the system. és a rendszer működését be fogja ezt zavarni. Yeah, and then the nutrients cannot go in. És így a tápanyagok sajnos nem tudnak bejutni a sejtekhez. A healthy cell should be nutrients can go in and toxins can go out. Egy megfelelően működő sejt esetén a tápanyagok be tudnak jutni, a méreganyagok pedig ki tudnak jutni a sejthártyán. So when you have a problem with the membrane, Hogyha a sejthártyával problémád van, toxins will go in and nutrients cannot go in. a toxinok fognak eljutni a sejtekhez, a tápanyagok pedig nem tudnak eljutni. So you will make the cell sick. Így megbetegíti majd a sejteket ez a dolog. Same thing with leaky gut. Ugyanez igaz a szivárgó bélszindrómára is. This is one of the factors caused autoimmune disease. Ugye ez egy autoimmun betegség. So that's why you see GL, the polysaccharides, it repair all this and improve the integrity of the membrane. Tehát látjuk, hogy a GL-ben lévő poliszaharidok helyre fogják hozni a sejthártyának az integritását. That's why anyone with gastrointestinal problems, Tehát bárki, akinek gyomor- vagy bélrendszer problémája van, give more GL. adjál neki több és több GL-t. Do not be fearful. 1 teaspoon, Ne aggódjál, ne legyél félős, more egy problem, kanálnyi. 10 Minél, teaspoon. hogyha nagyobb a probléma, többet adjál,
akár 10 kanállal is. And when you have confidence, És amikor már magabiztosságod lesz, you're able to share. már meg tudod osztani ezt az információt másokkal. 18 years of my gynotherapy healing, Az én 18 éves ganoterapeuta gyógyításom I never stop learning. alatt folyamatosan és újra tanulok, Learning is a process. A tanulás az egy folyamat. Start now. Kezd el most. Consume yourself. Fogyasztad te magad, And then you have to feel good about the products. és amikor már jól fogod érezni magadat a termékektől, Share with your loved ones. osztad meg a szeretteiddel, And you must observe. és figyeld meg, If your client has taken the products, hogyha a te ügyfeleid is szedik a termékeket, they come back with a complaint, és visszajönnek egy panasszal, you must follow up. akkor fontos, hogy kövessed. I will give you an example. Adok egy példát. Especially people with irritable bowel syndrome. Egy olyan példát, ami egy irritábilis bélszindrómától szenvedő emberek esetén When you igaz. give them maybe 3 teaspoons of GL powder, Ha adsz nekik például 3 evőkanál GL port, maybe the next day lehet, hogy a következő nap they will come up to you. jönnek hozzád. Why am I having diarrhea after taking GL powder? Miért is van hasmenésem ezután? That is a body language signal to us is preparing the gastrointestinal region. Ez a testednek a nyelve, a tested beszél hozzád. Ez az a folyamat, hogy látszik, hogy beindult a gyógyulás, és a tested elkezdi helyrehozni az emésztő és gyomor funkcióidat. So all of us, Valamennyien as a gynotherapist, ganoterapeuták you must have a vagyunk. notebook. Kell egy jegyzetfüzeted, Learn from your patient. tanulj el a betegeitől, Whatever reaction that they have bármilyen reakciójuk van, is a healing reaction. ez egy gyógyító reakció. Don't stop, Ne álljál meg, can reduce the dose, csak csökkentsed az adagokat, then increase gradually. aztán fokozatosan növeljed. So, why DXN give you RG and GL? Maybe- King and Queen. Miért is ad neked a DXN GL-t és RG-t együtt? Now, as I told you, RG is Ma- a king. Már elmondtam nektek, hogy az RG az a király, He will remove all the blockage. el fogja távolítani a különféle elzárodásokat, So your blood circulation will go to the cellular level. tehát a vérkeringésed el fog jutni sejtszintre. And GL will strengthen the membrane. És a GL pedig a sejt hátját fogja erősíteni. So RG go in to bring out the toxins. Tehát az RG be fog menni a méreganyagokért. So if your toxin is slowly coming out, but if you don't have a strong membrane, the toxin can reverse. Tehát nagyon fontos az, hogy ugyan a toxinok ki tudnak majd jönni, de fontos az is, hogy erős legyen a membránod, hogy ne menjenek vissza. Therefore, RZ gives you a complete detox on a daily basis. Tehát az RG egy tökéletes, teljes méregtelenítést fog naponta végezni benned. And healing on a daily basis. És egy gyógyítás fog végbe menni minden nap. How do you take it? Hogyan tudjuk ezt, hogyan szedjük? Normally, I would advise people who are healthy take about 6 RG, 6 GL. Egészséges embereknek általában a napi dózist 6 RG, 6 GL, összesen tehát 6 pár. But for those people who has not taken before, De azok számára, akik még korábban nem szedték, you can start with one first. egy RG-vel és egy GL-rel kezdjék el. Then you observe for 7 days. 7 napon keresztül megfigyelik magukat, If they're okay, ha rendben van, you go to 2 pairs, akkor felemelik a második héttől 4 pairs. 2 RG, 2 GL-re, tehát 2 párra. If your client reads 4 pairs, then no problem. Harmadik héten ugye ez már 4 párt fog jelenteni. Either lose stool, go to toilet very often, Ha nagyon gyakran kell mosdóba menniük, tehát hasmenésük van, or you have a lot of itchy stress, vagy nagyon vakarozni kezdenek, then you can reduce the dose, go back to 2, akkor csökkentsük vissza 4-ről 2-re or go back az to 1, adagot, aztán 1-re, but don't stop. de ne hagyják abba, csak vissza kell Because csökkenteni az once you adagot. stop, you stop the healing. Hogyha megálltál a termékfogyasztás, akkor megállt a gyógyítási folyamat. People with problems,
Olyan emberek esetében, akiknek egészségügyi problémáik vannak, What kind of problem? High blood diabetes. milyen probléma lehet? Magas vérnyomás, diabétesz. Then you can give them 12 RG, 12 GL. 9-12 fát tudsz adni nekik. And people have bigger problem. Olyan emberek esetében, akiknek komoly egészségügyi problémái vannak, Okay, they are going for chemotherapy. kemoterápiára járnak például. Then you give them 30 RG, 30 GL 18-30 RG-t és GL-t adjál, to help them to go through the treatment. hogy segítsed őket, hogy végig tudják csinálni magát a kezelési folyamatot. Why do you need 6 RG, 6 GL? Miért van szükséged 6 RG-re, 6 GL-re naponta? Some of my clients will say, oh Jane, I'm very healthy, I eat vegetarian, I exercise every day. Van néhány olyan páciensem, akik azt mondják, hogy én nagyon egészséges vagyok, vegetáriánus, minden nap mozgok. I no need RGGL, I'm very healthy. Nincs szükségem az RG-re, GL-re, én nagyon egészséges vagyok. This cannot be true. Ez nem lehet igaz, Because no matter how plant-based diet you're taking, mert attól függetlenül, hogy mennyire növényi alapú a te étrended, your lifestyle, az életstílusod, Jó. életmódod, your stress, a stressz and then the unbalanced diet, és a kiegyensúlyozatlan táplálék it can cause problem in our body. tud problémákat okozni a testünkben. So basically we need 6 RG, 6 GL. Tehát alapvetően 6 RG-re, 6 GL-re van szükségünk. How many of you in the hall are taking 6 RG, 6 GL every day? Hányan a teremben közületek szednek 6 RG-t, 6 GL-t naponta? Give yourself a big applause. Egy nagy tapsot kérünk mindenkinek. The rest? A többiek? 3. Give yourself a applause. Három. Követős tapsainknak 3-at szednek And naponta. more? One? Egyet, Oh, okay, good. You're taking 2. kettőt, Yeah, okay. 4. Anyway, who is not taking? Put up your hand. ki nem szed. 1. Because you don't know what is RGGL, right? Azért, mert még nem tudod, hogy mi az RG és a So today GL. onwards, you will start with 1 first. And then go to Először 6. egyel kezdjed. I have been taking 15 RG, 15 GL for 18 years. Én 18 éve 15 RG, 15 GL-t szedek minden nap. I'm 63. 63 éves vagyok. So, actually, among all the leaders in Malaysia, Az én idősebb vezetőim Maláziában, I love to use megadose. szeretek bevallom, hogy szeretek megadózisokat használni. And Dr. Lim knows it very well. Dr. Lin nagyon jól tudja ezt. So, why megadose is important? Miért fontos a megadózis? Because it heals faster. Mert gyorsabban fogunk gyógyulni, Because I have confidence in the products. mert bízom a termékekben, I use it, I see results. használom és látom az eredményeket is. So, what is megadose? Mi a megadózis? That means megadose is RG and GL. A megadózis az RG és a You're GL, taking 15 pairs or 30 pairs. 15 és 30 pár szedsz ezekből naponta, tehát 15 RG, 15 GL. In vagy Hungary, 30. I think you have RG powder. Magyarországon azt gondolom, hogy nektek van RG porotok, Okay. RG powder, 1 bottle is equal to 60 capsules. ez 60, tehát az RG por az 60 kapszulának felel meg, And GL powder is also 60 capsules. és a GL por is 60 kapszulának felel meg. So therefore, Így, how do you take it? hogyan fogjátok szedni? Half RG powder, half Okay. bottle GL powder is equal to 1 bottle of Richelieu. Tehát fél RG por, fél GL por, az megfelel egy doboz reishi mushroom pornak. I know in Europe you have RG powder, GL powder, and Richelieu powder, and most of you do not know how to use it. Tudom, hogy Európában mind a három terméketek megvan, és a legtöbb ember nem tudja, hogy hogyan használja. Because it is powder, number 1 is because it's easy to consume, easy to digest. Ez porformában van, tehát sokkal könnyebb fogyasztanunk, megemésztenünk. And of course, especially people with unhealthy lifestyle Különösen azok számára, akiknek egészségtelen az életmódja, and poor health condition. rossz egészségi állapotban vannak.
And because for the last few weeks I wasn't well, so I'm taking. Ugye az elmúlt néhány napban nem éreztem jól magam, tehát mit szedtem? The reishi powder. Reishi mushroom port. 1 bottle a day. Egyet naponta. To enhance my immune system. Azért, hogy az immunrendszeremet egy kicsit megerősítsem. Okay. So this is very important because when you take megadose, nagyon fontos, mert amikor megadózist szedsz, it's like a fire bomb. Ez olyan, mint egy ilyen tűzbomba. You will clean your system very fast. Tehát egy nagyon erőteljes sugárral átlocsolod az egész immunrendszeredet. You will fulfill your balance pH. Mert így sikerül majd kiegyensúlyozni a testednek a pH-ját, a tested vérkeringését, javítod, oxygenation, az oxigén szintedet, and immune system. és az immunrendszeredet is. How do you use it? Hogyan használod? You have a shaker. Fogj el egy ilyen sékert, and we learn to detox. megtanuljuk, hogyan méregtelenítsünk. Because this detox is not that, you bring out the toxin, it enhance all your liver function, kidney function, lung function. Okay, so it will bring out all the toxins in your body. Nem csak méregtelenítünk, hanem növelni fogjuk a májfunkciónkat, a vesefunkciónkat és a tüdőfunkciónkat is. And for people who want to lose weight. Azok, akik szeretnének fogyni, a lot of people go on diet, you can't lose weight. Ugye sokan próbálnak fogyókúrázni, de nem sikerül. Why you cannot lose weight? Miért nem tudsz fogyni? Because you have too much toxins. Mert túl sok toxin, méreganyag van benned. And this toxin is stored where? És ugye ez ott tárolódik. Your adipose tissue, your fat. Ugye a zsírszövetekben raktározódik. So if you want to lose weight, you must remove toxins. Hogyha fogyni akarsz, akkor a méreganyagokat kell a szervezetedből eltávolítani. So you get a shaker like this. Tehát fogsz egy sékert, mint ez. You put 500 ml water or 800 ml water, depending on the 500 ml vizet teszel bele. Half bottle RG, half bottle GL. Fél doboznyi RG-t és GL port. And then you can put your favorite enzymes like morinzi. És beleöntöd a kedvenc enzimes italodat, ami lehet például morinzi. And shake it up. Felrázod. When you shake, felrázod, összerázod, so it mix well. 100-szor, jól összekevered. Okay. And then, és aztán fasting. Következik a You don't have böjtölés. breakfast in the Tehát morning. nem reggelizel. Very simple. Fasting one meal, okay? No Jó? breakfast in the morning. Kihagysz egy étkezést a reggelit. And then you drink this concoction. És ezt megiszod. You can drink between 2 hours. 2 órán keresztül lassan And megiszod. continuous for 10 days. És ezt 10 napon keresztül kell csinálni, ezt a kúrát. And see for yourself. És meg fogod látni Your complexion. a bőrödön. Your skin is glowing. Elkezd ragyogni a bőröd. Your energy level is up. Az energiaszintet felemelkedik. Your concentration is good. Jó lesz a koncentrációs képességed. And if you do this consistently, és ezt következetesen kell csinálni. every 2 months, Minden 2-3 hónapban megteheted ezt a programot. you will feel generally you're well. Egy általános jólétet fog jól érzést biztosítani. And other days, Más napokon you maintain your 6RG, 6GL, pedig a 6G-et, 6RG-t fogod your fenntartani. morinzi, cordypine, Morinzit, kordipányt és a spirulinát. and when you practice this, És ha ezt gyakorolod, ezt folytatod, you're not only creating a healthy community, healthy family, nem csak egészséges közösséget fogsz teremteni, családot, you are indirectly teaching the people how to be healthy. hanem indirekt módon megtanítod az embereket arra is, hogy hogyan legyenek egészségesek. And as you know, I always say, I wasn't a business lady. Mindig elmondom nektek, hogy én nem egy üzletasszony vagyok. I cannot sell, Nem tudok eladni, but I can use knowledge. My knowledge is very good. de a tudásom az egészen jó, nagyon jó. How to apply the products. Tudom, hogy hogyan kell termékeket alkalmazni. Someone come to me, Valaki oda jön hozzám, I will say you need RZ, you need GL, you need cordypine. és el tudom neki mondani, hogy szükséged van RG-re, GL-re, kordipányra. I'm not selling, I'm sharing. Nem eladom, hanem megosztom a tudásomat. And most of them they comply.
és ott vagyok, meghallgatom a panaszaikat is. Believe in the product is very important. Higgyél a termékekben, ez nagyon fontos. And you use it. Használjad. Share with the people. Osztad meg a körülötted lévő emberekkel. And this is our preventive network. Ez a mi preventív hálózatunk. And preventive doesn't mean you're healthy. A preventív az nem azt jelenti, hogy te egészséges vagy. A lot of people, they are in pre-inner stage of health. Legtöbb ember ugye nincsen, sok ember nincsen jó egészségállapotban. So we detox them on the daily basis and make them healthy every day. Nagyon fontos, hogy napi szinten tudjuk méregteleníteni magunkat, és fenntartani az egészségünket. If you want to accumulate all the toxins in the body, És szeretnéd felhalmozni a toxinokat a testedben, you are going to end up with problems. akkor különféle problémák lesznek. So what is actually gynotherapy? Tehát mi a ganoterápia tulajdonképpen? We have ganoderma, Ugye, van nekünk a ganodermánk, we have enzymes. vannak enzimeink, Our best enzyme is codipine. a legjobb enzimünk a kordipine, And of course we have spirulina és van spirulinánk, and variety of mushrooms. és többféle gyógygombánk. I have no time to share with you all the mushrooms. Nem, sajnos nincs időm arra, hogy az összes gyógygombátról beszéljek nektek. We have cordyceps mycelium, Ugye van cordycepsünk, we have lion's mane mycelium, aztán van oroszlán sörénygomba, micéliumunk, okay, and then of course other adaptogen like noni. és vannak más adaptogén növényeink is, mint a noni. And of course, gynotherapy, the main purpose is to give you good health A ganoterápiának a legfőbb célja, hogy jó egészséget adjon, and restore your natural healing abilities. és visszaállítsa a testednek a természetes gyógyítási képességét. And this gynotherapy principle you need to know. És ezeket a ganoterápiás alapelveket ismerned kell. I told you already, healing is a journey. Már mondtam nektek, hogy a gyógyulás az egy utazás, egy folyamat. The scanning effect is 1 to 30 days. A scanning hatás ugye az 1-től 30 napig terjedhet. Yeah, because RG open up the circulation Ugye az RG kinyitja a vérkeringésedet, and the GL repair. a GL pedig helyre fogja állítani, javít. So your body will have symptoms. A testednek tünetei lesznek, And that symptom is your problem area. és ezek a tünetek lesznek a te problémás területei. Tehát megmutatja magyarul, hogy hol a probléma. And then detox. A második fázis ugye a méregtelenítés. So if patient have diarrhea, it's okay, it's detox. Ha valakinek például hasmenése van, az teljesen rendben van, mert megindult a méregtelenítés. If patient have rashes, it's okay, it's fat soluble toxins. Ha például valakin kiütések vannak, ez is természetes folyamat, hiszen a méreganyagok mutatják meg magukat. Do not be fearful about the symptoms. Ne féljetek a tünetektől, The symptom reveal your problem. mert hogy a tünetek fogják megmutatni számodra a problémás területeket. Of course, after that, you continue and then you regulate and building and then rejuvenate. És ezután természetesen tovább fog menni a folyamat. A testfunkciók szabályozása következik az első 12 hónapban. A 4. fázisban látjátok, hogy kialakul az ellenálló képesség, ez a 6-24. hónap, és az 5. fázis pedig a megújulás 1-3 évvel So that's utána. why gynotherapy with the scanning effect, and detoxification and regulating, it will give you a good health span. Tehát látjátok, hogy a ganoterápiával a szkennelés, a méregtelenítés és a szabályozás időszaka után tulajdonképpen az egészségünk kiteljesedik. Sorry. Okay. So therefore, gynotherapy, it will reverse your health status from bad health to good health. Tehát a ganoterápiával tulajdonképpen vissza tudjuk fordítani a rossz egészséget, hogy a jó egészségé. If someone has high blood pressure now, Ha valakinek most magas a vérnyomása, you don't introduce gynotherapy to them. nem mutatod meg a ganoterápiát neki, Their condition will become worse and worse. Folyamatosan rosszabbodni fog az állapota, súlyosbodik. And finally, they will die of complication. És komplikációk fognak létrejönni. But if you are sharing with them De megosztod velük the gynotherapy, a ganoterápiát, you're helping him segíteni fogod, to restore his health status hogy visszaállítsa az egészségi állapotát, from poor health to good health.
a rossz egészségtől a jó egészség irányába. And again, És ismét, gynotherapy solve the root cause of the problem. a ganoterápia a problémák gyökerét fogja megoldani. That's why gynotherapy is preventive science. Ezért fontos az, hogy a ganoterápiáról tudjuk, hogy ez egy megelőző tudomány. And the prevention start with you. És a megelőzés az mindig magunkkal kezdődik. Let's team up. Let us team up. Fogjunk össze, Yeah. To promote gynotherapy as preventive science. hogy minél több szélesebb körben elmondjuk, hogy a ganoterápiával meg tudjuk előzni a betegségeket. Giving hope to people who are sick. Adjunk reményt azoknak, akik betegek, And making the healthy people good health and longevity. és az embereknek adjunk jó egészséget és hosszú életet, So we will have better tomorrow. hogy jobb legyen a holnapunk. May God bless you, good health and longevity. Isten áldjon benneteket és adjon hosszú életet.